Jó, amúgy ezt De jó, aztán az... világ, olyan... Te állj már be, de hűvösbe! Fordulj erre! Ezt is megyek. Magát hogy hívják? Mi? Magát hogy hívják? Nem, mit dolgozik maga? Mivel foglalkozik? Kurtizán? Maga egy kurva? Igen. Hivatásos? Igen. Bélyegzős? Igen. Okleveles? Nem. Szeret Jó. szopni? Szeret szopni? Szeretek. Jó, maga, mi az ideális centiméter magának? Kérem azt mondja már. Jó nagy. Jó nagy, mekkora az jó nagy? 25 cent. 25 centi, jó, lég. Állj már be oda a hűvösbe, he! Jön már itt. A néger... Egy kicsit beljebb, még álljál beljebb. Így is már jó. Meg is vettek is már álla? Jaj, ne kérdezzen ilyen hülyeséget, mert zavarba. Basztak be a segbe! És te most hol megy maga most? Ja, csak sétálni. Sétálni megy maga, jó, hát akkor köszönjük szépen ezt a részletet. Várjon már. De mit Segbe volt nevettél, már? mikor meglát? Segbe volt már? Nem választod a serre. És akkor csak van, most mi van abban? Na mindegy, megyek. Jó, már jól legyél. Köszönjük szépen, ez volt a magyarázat.